A Jókai Színház még szeptember elején írt ki általános iskolásoknak egy egész tanéven áttartó játékos vetélkedőt, melynek februári feladata a piros esernyők gyűjtése volt. A feladatot 8 osztály teljesítette szülőkkel, nagyszülőkkel, barátokkal, ismerősökkel, szomszédokkal kiegészülve. Az összefogásnak hála több mint 300 esernyőt emeltek a magasba a szorgalmas diákok az elhangzó gongszóra a színház előtt. Hajrá, Jókai! A premierre érkezőket így hihetetlen látvány fogadta, piros esernyők százai sorakoztak egymás mellett. Hónapról hónapra feladatokat kell teljesíteniük, színházzal kapcsolatos feladatokat, és most azt a feladatot adtuk, hogy piros esernyővel jöjjenek a premierre. 7 csapat érkezett meg, szomszédok, nagymamák, nagypapák összeszedték a környékről az összes esernyőt, ami csak létezett, mindent, ami piros volt. Volt, aki készített piros esernyőt, volt olyan csapat, amelyik közel 100 esernyővel érkezett. Most még a pontos számokat nem árulhatom el, a honlapunkon fogják a diákok meglátni a végeredményt, de annyit elárulhatok, hogy közel 300-an érkeztek piros esernyővel a Jókai Színház elé. A játék után több csapat az előadást is megnézte, immár az öreg Gregorics Ócska piros esernyőjének szövevényes történetét követve a színpadon. Gyakorlatilag a mi előadásunkban az összes helyszín, az összes akár szoba, akár utcakép, akár belső tér, akár templom, ez minden az esernyő cikkeiből van összerakva. És az előadás legvégén áll össze egy teljes egészé ez az esernyő. A rendező Katkó Ferenc szerint az előadással kapcsolatban először 3 fix pont született meg a fejében. A népi elemekkel átszőtt mozgás, a népi elemekkel tarkított zene, illetve a díszlet, amely az esernyőt jeleníti meg. A szereplők között a színi tanház végzősei is felvonultak. Fiatalokkal dolgozunk, hiszen ugye a végzős osztály adja a gerincét a szereposztásnak. Ilyen szempontból nagyon érdekes volt és nagyon izgalmas volt a munka. A fiatalok, fiatalos szelleme az mindig nagyon jót tesz egy produkciónak. A Katkó Feri kollégám rendezte, és neki van egy nagyon, nagyon erős költői látása, és ettől szerintem nagyon izgalmas volt a munka, én legalábbis nagyon élveztem. Az előadás meghatározó eleme a tánc és a zene. A koreográfiákat az Experidence táncosa Újszászi András álmodta színpadra. A népi elemeket modern lépésekkel ötvöző mozgásanyag jól illeszkedik a darab dramaturgiájába, szituációt teremt, tovább szövi a cselekményt.